Üdvözlök mindenkit az Inventor bevezető órán. Essünk is gyorsan neki a munkának. Ha elindítottátok a programot, akkor valami hasonló felület jön be. Ez a 2022-es program, nem a 23-as. Az első dolog mindig a projekt felvétele. Ott ez az eszköztár nincsen bekapcsolva, hanem az új projekt, ez a projekt ikon itt fönt található a házikó után. Ha megnyomjuk, akkor megérkezik egy ilyen ablak, ahol azt mondhatom, hogy New Project, egy felhasználó, Single User Project, Next, adok neki egy nevet, most az lesz a neve, hogy vázlatkészítés, vázlatkészítés, és 0502-t adok neki, megkeresem a mappát, hogy hova szeretném menteni, előzőleg már gyártottam neki egy helyet, az én D meghajtómon, Élő Tamás és Inventor projektek, és itt csináltam egy 0502 vázlat nevű projektet, ide fogom menteni, és leokézom, leellenőrzöm, név megvan, a hely megvan, akkor egyszerűen finish-sel bezárom, látszik, hogy vázlatkészítés 0502 nevű projektet létrehozta, done-nal bezárom. Új alkatrészt szeretnék készíteni, ha itt a New gombot, New ikont nyomom meg, vagy a File menüből a New-t választom, akkor egy ilyen dialógus ablak jön be, ami azokat az program részeket mutatja be, amire egy alap inventort tudunk használni. Tudunk lemezalkatrészt létrehozni, szilárdtest alkatrészt, tudunk összeállításokat csinálni szilárdtestekből, illetve hegesztési összeállítást. Itt lesznek a rajzok, és ez pedig a robbantás, a prezentáció. Mindig a standard IPT-vel indulunk most egyelőre legtöbbször. Kattintok, azt mondom, hogy Create, és akkor ez a felület érkezik, és már is 2D sketchelni fogunk. Ezt a gombot nyomjuk meg itt a szélén, Start 2D Sketch. Megjön a teret látjuk magunk előtt, és az alapsíkokat mutatja, XY sík, YZ sík, és ez pedig a ZX sík vagy XZ sík. Általában az XY-ra rajzolunk. Rákattintunk, velünk szembefordul a sík, itt a pötty középen jelenti az origót. Ha most egy téglalapot, egy 100x50-es, megmutatom, hogy miket fogok megrajzolni, utána nem jövök rá vissza, ezt mindenki megtalálja a Drive-on, ezeket az ábrákat. Rajzolunk egy ilyen téglalapot, rajzolunk egy ilyen kivágott téglalapot, egyszer így, egy ilyen alakzatot, és akkor olyan alakzatot, kettőt, amin ilyen szögek is vannak. Ezeket az alakzatokat, vagyis az jellemzi, hogy ők zártak. Tehát a vonalak magukba, a vonal sereg, vagy az egymás követő vonalak magukba záródnak, mert csak ezekből lehet, az ilyen típusú vázlatokból lehet szilárdtestet kihúzni. Ha valahol lukas, akkor felületet fog belőle készíteni a gép. Na, most direkt rosszul rajzolom, tehát így össze-vissza figyelek arra, hogy semmi semmivel ne legyen párhuzamos, semmi semmire ne legyen merőleges. Hát nem sikerült olyan szépre, majd mindig kicsit javítok rajta, ezt a csomópontot megfogom és így elhúzom. Na most higgyük el, hogy ebből csinálunk egy 100x50-es téglalapot, úgynevezett kényszerekkel. Itt vannak a kényszerek ebben a csoportban, a constraint, van méretkényszer, ez nem olyan, mint az AutoCAD, tehát itt nem kell megmondani, hogy szöget vagy hosszot, vagy mit akarok megadni, ő felismeri, hogy mit akarok megadni. És itt ez a kupac, ez pedig az úgynevezett geometriai kényszerek. Ebben van ráeső, egy pont, például ez a pont ráeshet az origóra, ezt majd meg is fogjuk tenni. Egyvonalú, most itt nem fogunk tudni egyvonalúságot, de egy másikban tudok mutatni, köröknek a koncentrikussága, két egyenes párhuzamossága, két egyenes egymásra való merőlegessége, egy egyenes vízszintes megfeleltetése, egy egyenes függőleges, érintő, ez nem érdekes most nekünk, ez szimmetria, ez pedig egyenlőség. Nézzük meg gyorsan,
ebből hogy lesz téglalap? Azt mondom, hogy vízszintesnek kéne lenni az alsó vonalának. Ha a felsőre kattintok, akkor azt is vízszintesen rakja, de most kipróbálom, ha azt mondom neki, hogy párhuzamos. Tehát ez párhuzamos ezzel, akkor ő egymással párhuzamosak lettek. Ez mondhatom, hogy ez legyen merőleges erre, tehát merőleges kényszert választok, rámondom, erre ez merőleges. Mindegy, hogy milyen sorrendben kattintunk egymás után. Itt is mondhatnám, hogy erre legyen merőleges ez, de mi lenne, hogyha azt mondaná, hogy ő meg legyen függőleges. Tehát már ezzel a téglapomat téglappá tettem. Ahhoz, hogy ez egy 50x100-as téglap legyen, Dimension parancsal rámutatok a vonalra, lehúzom, beírom neki, hogy ez 100-nak kéne lenni, most fölnagyobbodott a kép jó nagyra, tehát a rollal összehúzom, és Dimension parancsal még ezt, neki pedig beírom, hogy 50. Itt a jobb alsó sarokba írja, hogy 2 dimensions needed. Annyit jelent, hogy ez a síkon még nincsen konkrétan elhelyezve, ezért a ráeső kényszerrel megfogom a sarok pöttyét, pirosan világít, amikor odaig, tehát nem a vonalat fogom egyiket sem, hanem a végén a pöttyöt, ráesik az origóra. És ebben a pillanatban bekékült az egész, eddig fekete volt. Ez annyit jelent, hogy teljesen meghatározott vázlattá vált, megnyom, hogy finish, és hát a legegyszerűbb látvány, hogy mondom neki, hogy extrude, mivel hogy csak egy zárt terület volt, ezért ő magától ki is jelölte, nem nekem kellett belekattintani, 10 mm-re kihúzom, teljesen jó. Itt van az első szilárd testünk, hogyha nyomom az F4-et, lenyomva tartom az F4 gombot, és az egérnek a bal gombját is nyomva tartom, akkor ezt itt forgathatom a térbe, vagy itt jobb oldalon fent nézhetem jobbról, forgathatom, most a hátulját látom, balról látom, előről látom, felülről látom, megint hátulról, most az alját látom, vagy hogyha akarom, ilyen izometrikus irányokat is választhatok neki, amelyik nekünk éppenséggel tetszik. Ezzel az első elem kész van. Arra kell törekedni, mentés, nyomok neki egy egyest, ez a projekt mappába viszi, nem is kell rajta agyalni, hogy hova mentsem. Most már nem a file menü újat nyomom meg, hanem itt fönt a fehér lapocska mellett van egy nyíl, és itt van, hogy part. Kezdem a következőt, 2D sketch, XY sík, a 2-es számú ábrát rajzolom meg. Ezt most ilyen érdekesen fogom csinálni, eleve az origóból indulok. Tehát vonalat akarok rajzolni, leteszem a kezdőpontját az origóba, és lehet látni, hogy ő akar segíteni nekem, hogy hány fokos szögbe, milyen hosszú vonalat akarok. Ha én beállok függőlegesre, ezt ő értékeli és ki is rakta a függőleges ikont, már csak a távolságot kell beírnom, ez 70, ő megrajzolt, egy kicsit összép húzom a képet, most vízszintesen kell haladnom 80-ból 20-at, tehát úgy mozdítom az egeret, hogy vízszintes legyen, ő azt mutatja, hogy ez merőleges lesz az előzőre, teljesen jó. Azt mondom, hogy akkor 80-ból 20, 60 hosszú szakaszt akarok rajzolni, most lefelé kell jönnöm, függőlegesen mozgatom az egeret, megint mutatja a derékszögöt, azt mondja, hogy 30-al jövök le, kifelé kell jönnöm ebbe az irányba, begépelem, hogy 20-at. Itt már nem gépelek többet, mert ő mutatja, hogy bejött egy vonalba a tengelyjel, tehát ide lejövök, és visszazárom. És ezzel már is mondhatom, írja, hogy escape-el kilépek a parancsból, full constrained, tehát teljesen meghatározott, finish sketch, és már is az extrude parancsal megint csak egy zárt területen van, 10 mm-re kihúzom, megtörtént a második megrajzolása. 2-es néven mentem. Jöhet a következő. Azt mondom, hogy megint new part, mindig új alkatrészt hozunk létre. 2D sketch, XY sík. Most ezt szemre rajzolom meg. Fogom a vonalparancsot, ide azt mondom, hogy ő ilyen magas, körülbelül így vízszintesen kell jönni, le kell jönnöm, ide kell jönnöm, ez kicsit hasonlít az előzőhöz, és így bezárom. Na kérem szépen, geometriailag először ezt vízszintes kényszerrel ezt beállítom vízszintesre, és úgy tűnik, hogy talán a többi jó lesz. Most Dimensionnel megpróbálom megadni a méretét, azt mondom, hogy Dimension,
Ez kérem szépen legyen 100. Eltűnt, nem tűnt el, csak megnagyobbodott, és ilyenkor a rollal összehúzzuk a képet, most már arányos lesz. A magasság a Dimensionnál 70, ez a beugró, ez 40, ez itt szintén 40, és már majdnem megvan minden. Látszik, hogy egészen jó, csak 2 dimension needed, mert nem kötöttem hozzá ezt az objektumot az origóhoz. Tehetném, hogy ezt a sarkát ráesővel ide rakom, de ha ebbe a pozitív sík negyedben akarom tartani, csinálhatok egy ilyet, hogy azt mondom, hogy függőleges, itt a függőleges vertikál, ez a pont, tehát ezeknek a vonalaknak a végpontja essen függőlegesen az origó fölé. Vízszintes kényszerrel ennek a végpontja, ennek a két vonalnak a végpontja essen az origóval egy vonalba. És teljesen meghatározott vázlat, finish sketch, és már is mehet az extrude parancs, 10 mm, jó. Mentést kiadom rá, szám szerint ez a 4-es, majd mindjárt sorba megyünk. Következik az 5-ös, bárhány darab, a memória, amit a programunk bír, annyi vázlatot tartunk nyitva. A következő az 5-ös, tehát New Part, Start 2D Sketch, XY sík, és ezt is rajzolgatom így szemre, vonal, tehát vonal, vonal. Innen indulok, fölfelé kell jönnöm, el kell jönnöm, fel kell jönnöm, vízszintesen el, lefelé kell jönnöm, most direkt össze-vissza rajzolom. Azért arra vigyázok, hogy ne legyen ferde, de hát hogyha ferdére sikerül, azzal sincs gond, mert akkor egyszerűen majd a kényszerekkel összehozzuk. Most direkt ilyen rondát rajzolok. Oké, itt a végét már. Jöhet gyorsan a kényszerekkel, azt mondom, ez vízszintes. Ez elferdítette ezt, akkor ez itt függőleges, és úgy néz ki, hogy ez már más nem lesz belőle. Egy pillanatra azért hozom a képet, mert ezt akarjuk kialakítani. Ez a vonal ezzel egyvonalú. Ezek a vonalak ezekkel egyvonalúak. Azt is látjuk, hogy ezeknek a mérete azonos, tehát egyenlő. Ez egyvonalú ezzel, ez itt egyenlő ezzel, ez itt 41, már csak a magasságokat kell megadni. Tehát én most erre törekszem itt az inventorban. Tehát először geometriailag összehozom az egészet, itt az egyvonalúság. Ez a vonal egy vonalban van ezzel, már le is ment. Ez a vonal egy vonalban van ezzel, ez a vonal meg egy vonalban van ezzel. Ez a vonal meg egy vonalban van ezzel. Tehát már egész jól beállítottuk. Most jöhetnek az egyenlőségek. Ő egyenlő ő vele, ő egyenlő ő vele, ő egyenlő ő vele. És ő egyenlő ő vele. Elvileg összehoztam ezt a játékot, most már csak a Dimension-nel kell játszanom. A teljes szélessége elvileg 100. Megnézzük, hogy mennyire rongyolja össze. Nem rongyolta szét, teljesen jó. Ez a méret 41. Itt valami szétcsúszott, tehát itt a vonalak egymásba szaladtak. Most ilyenkor lekötni, visszavonom, most egyelőre nem akarok sokat magyarázkodni. Úgy néz ki, hogy nem ezt a méretet célszerű először megadni, tehát rákattintok és delete-tel le is törlöm ezt a méretet, hanem kezdem ezekkel, hogy dimension, hogy ez itt 23. Ez itt 18. Ez itt hoppá, már adódik, ne adjam meg, ha azt mondom, hogy accept, akkor ideírja, hogy 18. Azért adódik, mert azt mondtam, ez egyenlő ezzel, ez egyenlő ezzel, ez egyenlő ezzel, ez egyenlő ezzel, ennek megadtam a méretét, megadtam a teljes hosszát 100, akkor ez csak 18 lehet. Most már csak a magasság, most jöhet a 41, tehát dimension. Hoppá, ide becsúszott valami baj. Tehát meg kell keresnem, hogy hol van a gond, de attól tartok, hogy ezek itt egy vonalba kerültek, tehát lehet látni, hogy itt valami gond van. Én most azt javasolnám első nekifutásra, én inkább letörlöm ezt a vonalat,
és gyorsan rajzolok egy másikat, ilyenkor nincsen semmi baj, és trim parancsal levágom a hosszabbításokat, újra kiadom az egyenlőség parancsot, hogy ez egyenlő ezzel, és most már a Dimensionnel beírathatom neki, hogy 41, hoppá, engedte, hogy elcsúszson, függőlegessé teszem ezt a hátsó vonalat, és már is bemozdult, most már csak a magasságok kellenek, innentől 3 magasságot kell megadnom, innentől ez 30, a teljes az 50, és a bevágás, az alsó bevágásnak a magassága pedig 15. 2 dimension needed, hát a sarkát az origóra rá kéne ültetnem, ráeső kényszer, sarok, origóra. Finish sketch, extrude, ki van jelölve, ki van húzva, itt van a tárgy. Mentés, ez volt az 5-ös. Indulhat a 6-os, ezen már lesz egy szög, tehát new part, start 2D sketch, XY plane, már rajzolom, most már azért próbálok 3D modellezés, nem, sketch, ja, itt a line-ról elugrottunk, oké. Most már azért mi eleve az origóból fogok indulni, nem fogok vele túl sokat babrálni. Rajzolom vissza. Ilyenkor figyeljünk, hogy milyen kényszereket ír ki a gép, mert azok befolyásolhatják a munkánknak az eredményét. Meg is történt. Gyorsan Dimension, azt mondom, hogy ennek a kettőnek a szögét beírom, hogy ez 60 fokos rajz szerint. Az alsó vonal, tehát ez itt 100, nagyon remélem, hogy nem esik nagyon szét, az egy kicsit most ilyen torzó lett, nem kell megijedni tőle, fölfelé is 100. Oké, azt mondom, hogy ennek a szélessége 30, jó, ennek a vonalnak az aljától mért távolsága 20, tolja felfelé, a mélysége, tehát ez ettől 30-ra van, és már csak egy dimension needed, hát azt kell megnézni, hogy itt ez a 70-es távolság, tehát ez innen 70-re van. És teljesen meghatározott vázlatom van, és extrude, és leokézom, és mentés, ő volt a 6-os. Na még a 3-as nincsen meg, azt mondom, hogy new part, 2D sketch, XY shake, már kezdhetem is a rajzolást, ezen több szög is van, innen indulok az alsó sarokból, tehát innen ez. Most direkt egy kicsit csúnyán rajzolom, tehát hogy szokjuk, hogy vannak kényszerek, visszintes, azért annyira nem akarom, olyan sok munkát azért nem akarok magamnak adni. Kész, ide visszakötöm és bezárom a vonalláncot. Készen is vagyunk, ezt kell gyorsan beméretezni. Azt mondja, hogy az alsó vonal, dimension, ez itt 100. Na, nézzük, mi lett ebből. A magassága innentől idáig 50. Oké. Ezek itt egy vonalba kell, hogy legyenek, tehát hogyha függőleges kényszert mondok, és ennek a végpontja ennek a végpontjával így jöjjön, akkor ez jó. Most akkor itt már a szögeket megadhatom. Ezzel zárjon be rajz szerint 35 fokot, ez a kettő egymással zárjon be 80 fokot, 10 mély legyen, tehát a pont a vonaltól mért távolsága 10. Elvileg ezt itt meghatároztam, 50 magasság megvan, a felső élnek a hossza 40, itt is rakjunk rendet, ez meg ez párhuzamos egymással, tehát párhuzamos, ő vele párhuzamos, a magassága ennek, vagyis a szögét adom meg inkább először, ennek a szöge a függőlegessel 30 fokot zár be, ők itt egymásra merőlegesek, merőleges kényszer, 2 merőleges egymásra,
ez a távolság 10. Na most, ha ezt a távolságot meg akarom adni, akkor így rámutatok, és ne jöjjek el, mert így függőleges, vagy hogyha túl megyek vízszintes, ha itt maradok bent a két végponton belül, akkor a valódi távolságot tudom méretezni. Ez itt 10 mm, ez itt 20 mm, és nézzük, ez is itt 20 mm, tehát ide kattintok, hogy a valódi távolságot tudjam méretezni. 20, és elvileg azt mondja már csak egy dimension needed, nézzük meg, hogy mi az, ami még nincsen meg. Itt egy magassági méret nekem még erősen, tehát itt ez a magassági méret, és úgy néz ki, hogy ezt nem is sikerült beméretezni. Ez nekem itt mondjuk legyen 30. És már is egész jól hasonlít ahhoz, amit megadtam. Teljesen meghatározott vázlat, és már is mehet az extrude parancs, és leokéztam. Tehát ezek voltak a bemelegítők, és a következő videóban fogom azt a 6, 7, 8, 9 tárgyat megcsinálni, ami a kihúzáshoz szükséges. Köszönöm a figyelmet!